nap múlva, amikor a huszárok győztesen tértek az a csatából. Mielőtt visszaértek, fogtákon állított és táncra perdültek. Kivirágos virradatig tartott a mulatság. A falu apraja és nagyja ott rúgta a port a várba. A zenészek úgy húzták, szakadták, nyújték a vonót, hogy a falunak az összes kutyája a macskájával táncolt együtt. Így volt ez, így mesélik az öregek, így történt ez réges-régen, 150 évvel ezelőtt. Itt a vége, Hussár vége, akinek nem hiszi, járjon